Első fejezet. 1889. márciusában egy budapesti iskola utolsó tanórájának végén fészkelődnek a srácok, szeretnének már kint lenni. Csónakos egy papírgalacsint gurít Nemecseknek, hogy továbbítsa Bokának. Az üzenet arról szól, hogy közgyűlés és elnökválasztás lesz a Grundon. A sulinak vége, a diákok kiszaladnak, és Csele már is a törökmézesnél alkudozik, aki a duplájára emelte a törökméz árát. Boka 14 éves, becsületes, szelíd és komoly. Cselével és Gerébbel beszélgetve sétálnak. A füttyös csónakossal és a kis szőke Nemecsekkel találkoznak, akiknek hírei vannak a vörösinges pásztor testvérekről. Einstandot csináltak. Ez azt jelenti, hogy az erősebb pásztorfiúk azt mondták. Einstand, és elzsákmányolták a gyengébtől a játékát. Nemecsek, Weiss, Richter és Kolnej golyóztak tegnap a múzeumkertben, a pásztorfiúk pedig bevárták, amíg Nemecsek gurít, és akkor Einstanddal elvitték a golyókat. Boka haragszik ezért, és délutánra összehívja a fiúkat a Grundra, hogy megbeszéljék, mi legyen az üggyel. Második fejezet. A Pál utcában volt egy üres telek, a Grund, ami mellett egy másik telken gőzfűrész működött, ezért tele volt a Grund farakásokkal. Az itt nagy halmokban álló farakásokra Janó, a Tóth vigyázott. A Pál utcai fiúknak ezek a farakások erődök voltak kapitányokkal és hadnagyokkal. Két közlegény is volt, Nemecsek és Hektor kutya. A délutáni Grundos közgyűlésre Nemecsek érkezik elsőnek. Arra lesz figyelmes, hogy Hektor az egyik farakást ugatja. Ács Feri, a vörösingesek vezére áll a farakáson. A vörösingesek a Pál utcaiak ellenségei. Ács Feri harcias megjelenésű és vörösingben van. Magával viszi az erőd zászlaját és lelép. A megérkező Pál utcai fiúknak Nemecsek rémülten meséli el, hogy Ács Feri ott járt és elvitte a zászlót. A fiúk elnököt választanak titkos szavazással. 11 szavazatot kap Boka János, 3 szavazatot Geréb Dezső. Boka lesz az elnök, és első beszédében megfogadja, hogy a Grundot akár háború árán is megvédik a vörösingesekkel szemben. Harmadik fejezet. Ahogyan Ács Feri bemert menni a Pál utcai Grundra, most a Pál utcaiak mennek be a füvészkertbe, és ott hagynak egy üzenetet, hogy itt voltak a Pál utcai fiúk. Boka, Csónakos és Nemecsek indulnak végrehajtani az akciót. Mire odaérnek, besötétedik, így be tudnak osonni. A füvészkertben van egy tó, azon át híd vezet egy dombig. Ott a gyűlésük a vörösingeseknek. Épp őrségváltás van. Bokáék megijednek egy éjjeli őrtől, és bebújnak egy kis várromba, amelyben 8 fegyvert találnak, tehát a vörösingesek 8-an vannak. Boka távcsővel kémkedik, és meglát egy ismerős lámpavivőt, de nem biztos benne, hogy Geréb az. Mivel a hidat őrzik, csónakkal akarnak átjutni. Bár a kis Nemecsek belecsúszik a vízbe, sikerül átevezniük a szigetre. Elbújnak és figyelik a gyűlést. Immár biztos, hogy Geréb is ott van a vörösingesek között. Épp azt magyarázza, hogy ő majd nyitva hagyja a Grund kiskapuját, és akkor Ács Feriék nyugodtan elfoglalhatják a Grundot. A vörösingesek labdaterületet akarnak, ezért akarják a Grundot. Erővel akarják megszerezni, nem egyezkednek. Boka egy óvatlan pillanatban elfújja a lámpást, és ott hagyja az üzenetet, azután elsietnek. De Ács Feriék észreveszik, és üldözőbe veszik őket. A fiúk az üvegházba menekülnek, de mivel semmit sem látnak, Nemecsek gyufát gyújt, amit persze a vörösingesek észrevesznek kintről, és rájuk rontanak. Mindenki elrejtőzik, Nemecsek a víz alá. A vörösingesek tévedésből egy másik fiút kezdenek üldözni, így Bokáék megmenekülnek, de nagyon szomorúak Geréb árulása miatt. Negyedik fejezet. Az osztályban éppen kicsengetnek, délután találkozó lesz a Grundon. Rácz tanár úr azonban felolvas néhány nevet, akik valamilyen egylet tagjai. A tanár úr erre kíváncsi. A gittegylet tagjai az ablaküvegek mellől kaparják ki a gittet. A gittegylet tagjai: alapító Weiss, pénztárnok Kolnej, pecsétőr Barabás, jegyző Leszik, titkár Nemecsek, Richter Tag, Csele zászlós. Mert zászlójuk is van, az esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ben a továbbot egy B-vel írták. A tanár feloszlatja a gittegyletet és elkobozza az addig összegyűlt gittet, de az egylet perceken belül újra alakul, mert Nemecsek közben kikapart egy kis gittet. Délután a Grundon a gittegylet tagjai gyülekeznek.
Nemecsek meglátja Gerébet, amint a Tóth Janó kunyhójához oson. Nemecsek követi és kihallgatja őket a kunyhó tetejéről. Geréb megvesztegeti a Tóthot szivarral és pénzzel, hogy segítsen a Pál utcai fiúktól megszabadulni, mert gazdagabb fiúk, a vörösingesek jönnének a Grundra. Nemecsek szalad vissza a Grundra Bokához a hírekkel, de Boka még nem érkezett meg. Közben a gittegylet újjá alakul, és eskütételre várják Nemecseket, de ő tovább szalad Bokát megkeresni. A gittegylet tagjai megsértődnek, és kirúgjak Nemecseket az egyletből a távollétében. Az egyleti könyvbe pedig beírják csupa kisbetűvel, hogy Nemecsek Ernő áruló. Nemecsek végre beszél Bokával, és elmondja neki Geréb újabb árulását. Azt is elmondja, hogy megfázott a vízben a füvészkertben. Mire Boka és Nemecsek visszaér a Grundra, már csak az elszaladó Gerébet látják. Ötödik fejezet. A vörösingesek gyűlést tartanak a füvészkertben. Geréb is ott van. Szebenics, a fegyvertáros jelenti Ács Ferinek, hogy valaki visszalopta a zászlót, amit Ács Feri ellopott a Grundról. Geréb elmondja, hogy megvesztegette Janót, az éjjeli őrt, hogy segítsen nekik a Pál utcaiak ellen. Ács Feri nagyon haragszik Gerébre emiatt, mert nem akar alkudozni. Geréb megijed, hogy a vörösingesek is kidobják maguk közül, de Ács Feri megbocsát neki és hadnaggyá nevezi ki. Amikor Geréb azt mondja, hogy a Pál utcaiak között nincs egy bátor fiú sem, megszólal Nemecsek a fa tetején, hogy dehogy nincs. Amikor lemászik a fáról a saját visszalopott zászlójukkal, Ács Feri hívja a csapatukba, mert teszik neki Nemecsek bátorsága. De Nemecsek nem akar a vörösingesek közé belépni. Erre kicsavarják a kezéből a zászlót, és a pásztorfiúk bedobják a tóba. Könnyű tíznek egy ellen, mondja Nemecsek, és hazaindul. Ács Feri elismerésül, tisztelegj, parancsol a csapatának. Mivel Nemecsek panaszkodott, hogy a pásztorok elvették a golyóit, Ács Feri felelősségre vonja őket, hiszen megtiltotta az einstandot. Büntetésül most a pásztorfiúknak is meg kell fürdeniük ruhástul. 6. fejezet. A Grund belső oldalára Boka szögezett ki egy felhívást. Veszélyben a Grund. Boka mindenkit felszólít, hogy védjék meg a vörösingesektől. Kisebb katasztrófa van a gittegyletben. A git kiszáradt, mert Kolnej nem rágta eleget, emiatt összevesznek Barabással. Nemecsek elmondta Bokának, hogy a vörösingesek másnap támadni fognak, ezért Boka ostromállapotot hirdet és felszólít mindenkit, hogy béküljön ki a haragosával. Kolnej és Barabás kezet fognak. Boka semmit nem mond Gerébről, helyette haditervet rajzol, beosztja a Pál utcaiakat és Nemecseket hadsegédnek nevezi ki. Ezen felháborodnak a gittegylet tagjai, mert ők gyávának és árulónak tartják Nemecseket. Nemecsek ekkor már erősen köhög. Geréb érkezik váratlanul, hogy visszakönyörögje magát. Boka átgondolja, de elutasítja Gerébet. A fiúk egyetértenek a döntéssel, és elkezdik a hadgyakorlatot homokbombákkal. Utána a gittegylet készül ülésezni, amikor kopogtat Geréb apja és elmondja, hogy tudja a fiától, hogy árulással vádolják úgy, hogy feleljenek. Most beszéljetek! Áruló volt. A lázas beteg Nemecsek megsajnálja Gerébet és azt mondja, nem, kérem, nem áruló. Geréb apja még gúnyolódik egy sort, hazugnak nevezi a fiúkat. Nemecsek már igazán rosszul van és sír. És elhangzik Nemecsektől a könyv legszánalmasabb mondata. Kisbetűvel írták a nevemet. Kisbetűvel írták az én szegény, tisztességes kis nevemet. 7. fejezet. Délelőtt kénytelenek a fiúk latinórán ülni, de délután háború lesz a Grundért. Nemecsek betegen fekszik otthon. Közben a gittegylet már tudja, hogy Nemecsek hős, aki a bátorkémkedés közben betegedett meg. Kezdik is megbeszélni, hogy a kisbetűkkel írt nevét ki kell javítani az egyleti könyvben. Készülnek a fiúk az összecsapásra a Grundon. Gerébék szolgáló lánya Mari hoz levelet, amiben Geréb megköszöni, hogy nem mondták el az apjának, hogy áruló. Nemecseknek a leghálásabb. Azt is megírja, hogy kihallgatta a vörösingesek gyűlését, és egy nappal elhalasztják a támadást, de a haditerv a régi. Geréb szeretne visszakerülni a csapatba. A Pál utcaiak megszavazzák, hogy visszaveszik Gerébet, ezt meg is üzeni Boka a cseléddel. Hamarosan Szebenics és a 2 pásztor átadják a hadüzenetet, hogy másnap 3-kor támadnak és megbeszélik a harci szabályokat.
homokbombák, birkózás és lándzsavívás a megengedett harci mód. A lándzsával szúrni nem szabad, csak vívni. Birkózásban legyőzöttnek számít, akinek 2 válla földet ér. És 2-1 ellen nem támadhat. A vörösinges követek elfogadják a feltételeket és meglátogatják Nemecseket. Az idősebb pásztor bocsánatot kér Nemecsektől a fürdetésért, és Ács Feri az üdvözletét küldi. Nemecsek anyja forró csokoládéval kínálta a fiúkat, de az idősebb pásztor fiú azt mondta, nekünk ezért nem jár csokoládé. 8. fejezet. A Pál utcaiak a Grundon gyülekeznek. Minden erődön ott a Pál utcaiak zászlaja, kivéve egyet, amelyiket még Nemecsektől vettek el a füvészkertben. Ezt Geréb meghozta, de Boka nem akarta kitűzni, hanem visszaküldte, hogy majd akkor tűzik ki, ha nyernek és visszaszerzik. A vörösingesek 2 irányból támadnak, Ács Feri és az idősebb pásztor fiú vezetésével. Boka bizakodó, mert a vörösingesek rosszul osztották be az erőiket, a pásztor csapatot hamar legyőzik. A Pál utcaiak fáradnak, viszont már csak egy fél vörösinges csapatot kell legyőzniük. A vörösingesek erősen vesztésre állnak, amikor Ács Feri csalásra készül, folyamodik, és elindul kiszabadítani a kunyhóba zárt társait. Pillanatban azonban Nemecsek zuhan Ács Feri elé, és felállt és betegen is összeszedve minden erejét, Ács Ferit a földhöz vágja, aztán elájul. Ács Feri 2 válla a földhöz ért, tehát legyőzték. Győztek a Pál utcaiak. Amikor Ács Feri távozik, tisztelegnek neki. A kis Nemecseket nehezen térítik magához. Elmondja, hogy elszökött, mert lázasan úgy érezte, hívják a többiek. Geréb főhadnagyi rangot, Nemecsek kapitányi előléptetést kap. Nemecsek anyja is megérkezik. Felkapja a fiát és szalad vele haza. Bokáék győztek. Amikor Boka egyedül marad, a Grundon mégis sír. Érzi, hogy baj van Nemecsekkel. Ő is látta, mint pusztul az ő közlegénye. Tudta, mi lesz ennek a vége, s tudta, hogy már nem sokára lesz vége. Boka zavartan járkál Nemecsekék házánál, Ács Feri is jön, mert lelki furdalása van. 9. fejezet. Ez a fejezet írói csend. Az egyleti könyv bejegyzéseit olvashatjuk. Bokának szól a köszönet a győztes csatáért, és Nemecsek Ernő neve is csupa nagy betűvel lett beírva. 10. fejezet. Boka érkezik látogatóba Nemecsekhez. Az anyja a fia ágyánál virraszt, az apja, aki Szabó, hazahozza a munkát. Sírja a hangulat. Nemecsek azt mondja, hogy meg fog halni, a szülei leintik, bolondokat beszélsz. Hát szavamat adom neked, hogy meghalok, mondja a kis Nemecsek. Megérkezik az orvos és félrehívja Nemecsek apját. Ez a kisfiú már nem éri meg a reggelt. Talán még az estét se. Boka elmeséli Nemecseknek, hogy mi volt a csata után. Ács Ferit leváltották, az idősebbik pásztor lett az új vezető. A vörösingeseket kitiltották a gyülekezési helyükről, a kis szigetről és a vezetőhidat lezárták. Boka elmondja, hogy átírták a Gittegyleti könyvben Nemecsek nevét csupa nagybetűre, és azt is, hogy a Gittegylet díszoklevéllel készül a számára. Nemecsek azonban ezeket nem hiszi el, már teljesen zavart, félrebeszél, a szüleit sem ismeri meg. Mire meghozzák a Gittegylettől a pirosbetűs díszoklevelet, Nemecsek meghal. Boka a Grundra megy, hogy kiszomorkodja magát. Építkezés nyomaira lesz figyelmes, fehérre festett karókra. Janó elmondja neki, hogy a Grundot beépítik. Már másnap elkezdik a munkát. Boka a kapuból még visszanézett egyszer, mint aki a hazáját hagyja el örökre. És abban a nagy fájdalomban, mely erre a gondolatra a szívét összeszorította, csak egy csöppecske, csak egy nagyon kicsi vigasztalás vegyült. Ha már szegény Nemecsek nem érte meg azt, hogy a Gittegylet bocsánatkérő küldöttségét fogadhassa, legalább nem érte meg azt sem, hogy elveszik tőle a hazáját, amiért meghalt.